Miló Viktória a hétvégén a világbajnoki címért boxolt, nem is hiába. Magyar lányként ő az első, aki felvehette a díszesövet. Jól irányzott ütések a 2 perces menetekben, és garantált a világbajnoki cím. Ez Miló Viktória receptje a ringben. És ime a recept a reggeli ébredés után a szállodaszobában. Első dolga a kabbala frizura elkészítése, amiben az édesanyja segít neki. A 25 éves nyíregyházi ökölvívó lány ugyanis az esti profi box világbajnokságra készül. Az elmúlt 6 hetet Viki szinte egész nap az edzőteremben töltötte, de a reggeli edzés még így a nagynapon sem hanyagolható el. Ilyenkor mindig megkönnyebbülök, mert akkor az utolsó edzés után már csak fél órát kell töltenem a ringbe, és aztán kapok 2 hét pihenőt. Most úgy néz ki, hogy robbanékony, dinamikus, friss, fejben is, úgyhogy úgy gondolom nem lesz semmi probléma ma estével. Hát nem hiszem el. Maga lenne az? Igen, én vagyok. Mint boxoló? Igen, mint profi világbajnoknő. Aha. Elképesztően csinos. Köszönöm szépen. Ezt, ha egy nő mondja egy nőnek, az 2 ér legalább, azt tudja? Igen, igen. Milyen súlycsoportban indul? 50 kg 80 deka a súlycsoporton. Na ne alázzon most már, tényleg ne alázzon. Az minek számít egyébként? Légsúly, légsúly. Légsúly, az a legkisebb? Igen. Nem, ettől vannak kisebb súlycsoportok is. Mondjuk 50 kilóval mekkorát tud ütni? Mondja, hát ki kell próbálni. Nem szeretném, nem haragszik. A horoszkóp készítők nem is találhatnának tökéletesebb példát Miló Viktóriánál, aki a ringben, mint a rák páncélja, kemény külsőt mutat. A felszín alatt, vagyis a szorítón kívül azonban érzékeny, finom lélek lakozik. Kabbala, hajfonat vagy profizmus? Viki így is, úgy is sikeres, és ráadásul mindez a génjeiben van. Nekem vannak 2 éves korában képek, amikor már boxfélszűvel kerik egymást a nővérével. Kinek rettentő vasakarata van. Pici korától ő már olyan volt, hogy ő mindent, amit elhatározott, azt ő tűzön vizen át, de végigvitte. Meg akarja védeni profi box világbajnoki címét. A revansz gála előtt egy nappal már senkinek sem kell bemutatni a világbajnoki címvédésre készülő magyar boxolónőt, Miló Viktóriát. A név kötelez. Mondanunk sem kell, Viktória győzelemre született. Megvédte a világbajnoki címét.